Az ivóvíz az egyik legszigorúbban ellenőrzött élelmiszer. A Magyar Hidrológiai Társaság a vízzel foglalkozó tudományok és szakterületek művelésére alakult társadalmi, tudományos és szakmai egyesület. Ebben többek között geográfusok, geológusok, kémikusok és orvosok vesznek részt. Az MHT kapcsolatban áll több külföldi társ egyesülettel és nemzetközi szakmai szövetségnek is tagja. 17 szakosztálya felöleli a hagyományos vízügyi szakterületeket, mint például az árvízvédelem és a vízgazdálkodás, valamint a környezet és természetvédelem szakterületeit, amelyhez többek között a szennyvíztisztítás és a vízes élőhelyvédelem tartozik. A Nyírségvíz ZRT jelenleg hazánk 10. legnagyobb vízi közműtársulata a 41 működő közül. Két nagyobb bővülésük óta jelenleg 87 település lakóinak biztosítja a szolgáltatásait. Az előadó ülésen több témát is érintettek a szakemberek. Egy kicsit az ágazat helyzetét szeretnénk felvillantani, aztán a vízminőségjavító, illetve a szennyvizes projektek, amiből szép számmal volt itt a működési területen, és már sikeresen lezárultak, és ezen túlmenően még a beruházás tervezésről és az iszap kezelésről lesz egy rövidebb előadás. A társaság 2016-ban több mint 8 milliárd forintos bevétellel zárta az évet, az idei felújításokra ennek az összegnek a 20%-át fordítják. A Nyírségvíznek jelenleg több mint 2560 kilométer hosszú ivóvízhálózata van. A folyamatos fejlesztéseknek köszönhető, hogy a teljes működési területen jó a vízminősége. A mi feladatunk üzemeltetőké az, hogy a pótló felújító beruházásokat végezzük el. Ezek szétszámban lesznek, milliárdos nagyságrendben jövőre is, ezeknek már megvannak a tervék, ezek nem látványos beruházások, de folytatódik a csatornázás, és több kisebb projekt folyamatban van, vagy indul. A vízi közmű szolgáltatás 2012-ben kezdett új fejezetet, amikor egy törvénymódosításnak köszönhetően új fogalmakat és szabályokat vezettek be az ágazatba, hangzott el az ülésen.